hogyan készítsünk ilyen csinos kis mandulás sütikéket, ami egyébként nagyon gyors és nagyon finom. Mindjárt el is fogjuk együtt készíteni. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom ilyen fincsiségekkel, ügyességekkel, testi, lelki, szellemi dolgokkal. Attól lesz karácsonyi ez a kis sütink, amit egyébként bármikor elkészíthetjük, hogy ilyen spekulátus fűszerkeveréket fogunk belerakni, ezt sok helyen lehet kapni, ez Németországban nagyon népszerű, karácsonykor leginkább, ugyanúgy, mint nálunk a mézeskalács fűszerkeverék, csak nem ugyanazok vannak benne, meg más arányokban, úgyhogy ez most nagyon népszerű itthon, Németországban meg eddig is az volt. Akkor mire lesz szükségünk? Én már itt előkészültem. Szükség lesz ugye a darált, hát ez lehet csak mandula, vagy csak dió, vagy most, mint az én esetemben, felesbe, mert nagyon szeretem mind a kettőnek a jótékony hatását, amiről majd később fogok beszélni. Szóval ebből fele-fele dió és mandula van. Ezt el lehet dönteni, hogy nagyon porítjuk, vagy tehát liszt formájában van, vagy darabos. Akkor említettem ezt a spekulátus fűszerkeveréket, fogunk belerakni fahéjat, én bele fogok rakni egy kicsi vegán fehérjeport az íze kedvéért, mert nagyon szeretem, meg jó hatása. Ez össze van keverve bambuszrosliszt és utifűmakhéja, receptben majd leírjuk, hogy milyen arányban, hogyha szükséges nedvességet felvenni, akkor fogok belerakni, és használni fogom a már jól ismert, nem promóciós joghurtot, kókuszjoghurtot és kókuszkrémet. Úgyhogy ezeket fogom használni, ezt összekeverjük egy tálba, tésztaállagot fogunk kapni, ki fogom nyújtani, és utána az egyik lesz ez a forma, abból csináltam ezeket a cukiságokat, ezzel fogom kinyomkodni egyszerre, meg egy ilyen formám is van, és abból fogom beletenni, ebbe is csináltam, és akkor ki fogom venni, nem ebbe fogom kisütni, mert jobban hamarabb megsül, és nagyon jól megtartja a formáját, sűrű lesz ez a tészta. Na, akkor elővettem egy cuki kis tálat, cuki, szép rózsaszín, beleöntöm, tehát beleöntöttem és lemértem ezzel a kis hivatalos cup mértékegységgel, vagy mérőegységgel, ez 1/3, úgyhogy majd kiszámoljuk, hogy ez mennyi volt pohárba, hivatalos pohárba. Itt van a dió és a mandula. Tehát beletettem a spekulátust, én beleteszek stevia-t, te avval édesíted, amivel szeretnéd. Lehet ez méz is, lehet barna cukor, aki szeretné, vagy bármilyen más édesítő. Akkor a fahéj az elengedhetetlen. Egy mokkáskanállal, ez púpos volt egy kicsit, és igen, még ezt fogom beletenni. Akkor maradjunk. Ez nagyon púpos 1, nagyon púpos 2. Ez teljesen opcionális, abszolút elhagyható. Úgyhogy ez majd csak az opcionális részhez lesz írva, és akkor ezt összekeverjük, és utána a szárazokat összekeverjük, hogy homogén legyen. Így. Nagyon jó illata van, eszméletlen jó illata van. Úristen! Bárcsak át tudnám adni. Jó, és akkor most belerakok, amúgy opcionális, hogy raksz bele joghurtot, vagy csak kókuszkrémmel csinálod, vagy vegyesen, most mint én, úgyhogy ez egy kicsit könnyebbé teszi a joghurt, úgyhogy
beszólt a sütő, mint mindig rátenyerelek, hogy rárakok valamit. Ígyni. Happy kiskutyánknak szoktuk odaadni a tégeinek a takarítását, mert hát ugye ő is részesül a finomságainkból, úgyhogy nagyon szereti ennek a eltakarítását. Hát ez egy, mindjárt megmondom, mennyit öntök hozzá. Én mindig úgy szoktam csinálni, hogy érzésre, ezért nehezen írom a recepteket meg, de azért csak sikerül, hogy jó tésztaállagot kell kapjon, úgyhogy gyúrható kell legyen. Ez most itt híg, úgyhogy mindjárt teszünk bele. Ezt a keveréket, amit én kevertem össze. Egyébként 20% útifűmaghéj van benne. Tehát egy egységnyi, mondjuk, hogyha 100 g, akkor 20 g útifűmaghéj van benne. 100 g bambusz rostliszt. Most ebből teszek bele. Ez csak rost, úgyhogy ez a liszt a neve, de hát tulajdonképpen nem az, mert ez rost. A bambusz rostja, meg az útifűmagnak a héja van belerakva, és ez a két kicsi, ez már szépen így áll össze a tészta. Nagyon jó, mert nekünk amúgy ki kell majd nyújtani, meg formázható kell legyen. És akkor mindjárt kész is a vegán sütikénk alapja. Még azért fogok beletenni, mert még azért kell, hogy felvegye a nedvességet. Na, úgyhogy ezt mindjárt összekeverem, itt látjuk, már elfelejtettem mutatni. Szóval itt látszik, hogy így már áll össze. Így lehet látni. Csak szépen leszedjük a tál oldaláról. Még adunk hozzá egy kis útifűmaghéjat, vagyis bambuszros lisztes keveréket. Szépen összeáll, és akkor meggyúrom egy kicsit, és már nyújtjuk is, és már szaggatjuk is. És én direkt azért vettem ilyen egybe ilyen lapot, illetve vettünk, mert hát én nagyon szeretek alkotni, de nem pepecselni, úgyhogy ez így gyorsabb, mint egyesével kiszúrogatni. Ha egyesével szúrogatnám ki, akkor is ráraknám a formákat, rá egy nagy deszkát, egyszerre kinyomni, és aztán utána már ez is egy kis tip, trükk, hogyha nincs ilyen kinyomó, kiszúró egybe, akkor hogy lehet másképp. Na, ezt most már itt fogom csinálni. Nem hagyunk a tálba semmit. Valamilyen úton, módon mindig hasznosul. Vagy a kutyácska nyalja ki a edényt, vagy szépen, alaposan, türelmesen kijátszom belőle. Mert ahhoz minden drága. Jaj, képzeljétek el! Hát persze biztos, hogyha más is jár ilyen kávézóba, akkor tudja, de hogy nem voltunk egy kávézóba, és hát nem akarok hazudni, de mondjuk nem ilyen üres volt, de körülbelül ennyi alapanyagból volt egy ilyen kis karika, és az ugyanez mandulás, diós, 7-es 100 forint volt, úgyhogy bepipultam, és hazajöttem, és sütöttem. Hát nem sokkal többből, ugye, mert a dió se, meg a mandula se olcsó, viszont így, ilyen formán, ha megcsinálja az ember, akkor töredékéből kijövünk, és hát mennyi lesz belőle? Rengeteg. Mi napokig esszük, mert azért ezek tömények, tehát nem lehet
sokat belőlük megenni, meg nem is kell, pláne egy ilyen lasszihoz nem kell belőle sokat enni, úgyhogy én most már nagyon igyekszem mindent itthon megcsinálni, mert így egészséges, meg így tudjuk, hogy mi van benne. Nekem nagyon fontos az, hogy amennyire lehet, ne együnk kész ételeket. Persze nyilván mi is elmegyünk étterembe, de ritkán, egyre ritkábban, amilyen, szóval nem tudom, ti hogy vagytok vele, de még ha van is az embernek pénze rá, egyszerűen van úgy, hogy nem szívesen adok ki, mint például azért a kis mandulás falatkáért 700 forintot, tehát hogy ez nekem extrém. Most már egy normál süti is 1500, már mint egy szelet, szóval én meg kiszámoltuk már, hogy kb. Harmada, negyede árból főzök, sütök, itthon pedig prémium tehát arra viszont adunk, hogy prémium alapanyagokat használjunk, úgyhogy hát így. Ezen nem spórolunk az alapanyagokon. Úgy. Ja, meg ezt úgy szoktam csinálni, még egy trükköt elmondok. Ez egy használt, de nem koszos lap. Igen, valami lecsöpögött rá, de és akkor ezzel így sokkal nem tapad rá a nyújtóra. Ez is egy trükk. Tipp és trükk. Tapasztalati úton szerzett. Bocsánat. Amúgy én ezeket a sütőpapírokat, amíg nem használódnak el, addig mindig újra és újra felhasználom. Na most persze eszembe jutott, hogy nem raktam bele a sütőport, úgyhogy ti ne felejtsétek el a sütőport beletenni, én most másképp fogom megoldani. Kicsit úgyis olyan vékony, belegyúrogatom. Így. Egyenletesen ez most nem fog eloszlani a tésztába, viszont én most ezt nem fogom összegyúrni újra, úgyhogy ez egy kis hiba, de benne hagyjuk. Más is hibázik. Na és akkor van itt ez a kis formám. Megpróbálom úgy helyezni, minél több beleférjen. És akkor így elnyomok szépen. Így. És gyönyörűen kiszúrta, nem a szemét, leszedjük a maradékot, aztán akkor ezt majd újra fogom gyúrni. Nem sok maradt fölötte, de azért lesz. Általában többből szoktam csinálni, de nem baj. Abból majd másfélét csinálok.
Szóval látható volt, hogy igazából a tészta elkészítése az roppant egyszerű, hogy mennyit szöszmötölünk a formákkal, az teljesen ránk van bízva. Én általában az egyszerű formát szoktam választani, mert a finomnak finom, és azt is nagyon szépen meg lehet díszíteni, úgyhogy nem, mint említettem, nem szeretek pepecselni. Úgyhogy nekem ez már így sok is volt, és most be fogjuk rakni a sütőbe, és kisütjük. 180 fokon figyelni kell, mert ugye itt vannak laposak is, meg vannak dundibbak is, nyilván a lapos hamarabb fog megsülni. A nagyobbat fogjuk befele rakni, a sütőnek a belseje felé, és majd mindjárt megoldom, átpakolom, és a vékonyabbakat meg kifele, mert minden sütő belül süt, vagy legalábbis tudomásom szerint minden sütő belül melegít jobban, és onnan jön ki a hő. Ne felejts el feliratkozni, létszi, ez legyen az én karácsonyi ajándékom, mert itt támogatod a csatornát, meg támogatsz engem is ezzel, és látom, hogy nézitek, meg feliratkoztok, és akkor lelkesedéssel tudom csinálni, mert amúgy nagyon szeretem csinálni a videókat, csak mindenkinek szüksége van egy kis visszaigazolásra, vagy ilyen visszacsatolásra, és akkor így ezt szeretném kérni. Úgyhogy ez volt a lassi ezzel a nasival, isteni finom, mindjárt berakjuk, megsütjük, és akkor mutatom, hogy berakom, meg kiveszem, és meg hogy milyen lett, és Kriszti voltam, az életfűszeres. Sziasztok!